Nagy tisztelettel köszöntöm a hölgyeket és az urakat. Szeretettel üdvözlöm itt a Magyar Rendőrmúzeumban, mely Kelet-Európában az egyetlen rendőrmúzeum, tiszta profilról van szó, tiszta profilú rendőrmúzeum. Európában az 5. As far as the police museum is such as a so-called single profile museum is concerned, this is the 5th in Europe. Пятый вообще во всей Европе. A világviszonylatban a 11. И 11-й по счету в мире полицейский музей. Первый, единственный в Восточной Европе, 5-й во всей Европе и 11-й в мире. Mielőtt a lényegi dolgokra térnénk, meg kellene, hogy mutassa be a társaságot igazgató úr. Before going over to the essence or substance of our meeting today here, we would like to introduce ourselves. Dr. Francics Otto. I'd like to introduce Dr. Otto Francics. Heves és körzete rendőrkapitánya. Chief of Police of Heves County and Heves Region. Rendőrségi főtanácsos. Chief Police Counselor. És a International Police Association, az IPA magyar szekció alelnöke. And the Vice President of the Hungarian section of the International Police Association, IPA. Hát az én nevem Dr. Gulyás István. Well, I myself, my name is István Gulyás, Dr. István Gulyás. Eredeti foglalkozásom állatorvos és agrármérnök. My original former basic profession is veterinarian and agricultural engineer. 40 évig praktizáltam, illetve dolgoztam a szakmáimban. I was in the business for 40 years. I was active in those two areas for 40 years. Miután nyugalomban vonultam, after my retirement, így megalakította a Dr. Francics Otto és általam létrehozott rendőrmúzeumnak az igazgatója lettem. I became the director of this particular police museum, which, by the way, was founded jointly by Dr. Francics and myself. Azon kívül még bemutatnám az árlatvezetőnket. I'd like to introduce to you what we call the chief of the collection, or the curator of the collection. És Ani, Keresztesi Ani. And Ani Keresztesi. Most akkor, ha megengedik, fölkérem a Keresztesi Anit, hogy néhány szót szóljon. Now, with your kind permission, I would like to give the floor or offer the floor to Ani Keresztesi to tell you a few words a község történetéről. About the history of this settlement where we are now, this village where we are. Now, the village is more than 600 years old. It was in 1365 that the name of the place itself, though under another name, the name of Mira, was mentioned on a paper. The village had several names throughout its history, but this current name of Tarnaméra was assigned or given to this village in the year 1903. The village used to belong to several landlords.
and they occupied this palace for some 200 years. Ez a kastély, ez 1780 körül épült. And the palace itself was constructed around 1780. It very much resembles another little castle or another palace that is in the village of Nagycenk in Hungary. Ez a kastély ez kisebb, mint az ottani, és vannak benne freskók. This particular palace, size-wise, is a little bit smaller than the other one, the one in Nagycenk. And here, in this particular building, you have frescoes, wall paintings. After 1945, this building used to house a school, a primary school, but in 1986, authorities constructed another school behind this building, since in this facility where we are now, as I said, frescoes, these wall paintings were discovered. And the police museum was opened in 1996 as a museum. This is basically it. Még annyival egészíteném ki, ami nem tartozik szorosan a község történetéhez. I'd like to add something to what you heard, just something that might not be very or too closely related to the history of the village. Hogy ez a település ősidők óta lakott. But the fact is that this particular village as a settlement always used to be a populated village. So there always used to be a population in this village from ever since. Ez a hely, ahol állunk, ez a kastély és a kastélyi kert. The little palace where we are in now and the surroundings, the garden around the palace. Egy bronzkori településre épült. Were built on a settlement from the Bronze era, ami körülbelül 3800 éves. Which is about 3,800 years old. Ebből bemutatót látunk majd a helytörténeti teremben, mert van egy külön terem. Yeah, you will see a little excerpt, so to say, from this history in this hall here, where we have the so-called local history collection. Ahol nem csak bronzkori, tehát 3800 éves anyagot, régészeti anyagot látunk, hanem későbbit is a római kor, hunkorszak, népvándorláskori és középkor. Where you'll be able to see not only reminders of the Bronze era, so roughly 3,500 or 3,800 years old, reminders of the Hungarian history, but later objects too from the Roman times and from the so-called Hun times. Most rátérünk a rendvédelemre. Now, let us go over to law enforcement. A magyar rendvédelem történetéről kívánok néhány szót szólni. I'd like to say a few words about the history of Hungarian policing. Mert az a véleményem, hogy a tárgyak akkor szólnak az emberhez, Because it is my firm belief that objects, things, can only tell you something ha ismerik annak a testületnek a történetét, if we know at least something about the history of the entity or the body or the organization, behelyezve abban a korban,
amelyikben éltek. They are reflecting. In other words, objects have to be placed or placed back into a frame that is the organization itself they belong to. Azzal kezdeném, hogy Magyarország a függetlenségét 1526-ban török hódoltság következtében elvesztette. Let me start by saying that Hungary has lost its independence in the year 1526 when it was defeated by the Turkish. Miután 1685-ben a török hadakat kivették Magyarország területéről, in 1685, after the Turkish armed forces were expelled from the territory of the country, osztrák elnyomás alá került az ország. The country Hungary went over to Austrian suppression or became suppressed by the Austrians. 1848-as szabadságharc alatt majdnem visszanyertük a függetlenségünket. The country was almost able to regain its independence during the so-called Liberation War in 1848. De az orosz hadak, az Egyesült Orosz-Osztrák hadak leverték a szabadságharcot. The joint Austrian-Russian army was successful in defeating this liberation move. Így a magyar rendfenntartó erőket a szabadságharc leverése után 1850-től 1860-ig az osztrák csendőrség és a rendőrség képviselte. This is why we could say that Hungarian law enforcement or Hungarian policing between 1850 and 1860 were represented by the Austrian police, respectively Austrian gendarmerie. 1860-ban megkezdődtek a kiegyezés időszakai, tehát az osztrák és a magyar uralkodóház és az osztrák és a magyar vezetőrétegek megkezdték a kiegyezést létrehozni, ami 1867-ben megtörtént. In 1860, the so-called reconciliation process started, which historically meant that the Hungarian administration, the state administration, and the Austrian administration entered a process of negotiations which ended in 1867 with signing the so-called Reconciliation Treaty. 1867-től 81-ig a pandúrok látták el a rendfenntartó feladatokat. Between 1867 to 1881, in Hungary, policing was carried out by so-called pandurs. Viszont a pandúr és a betyárvilág abban az időben a bűnözőket zömével betyároknak hívták. Those were the times when law enforcement was called pandurs, and their, so to say, counterparty crooks were called betyárs. Nagyon jó viszonyba kerültek két réteg egymással, olyannyira, down the road, these two slices, these two sides started establishing a very favorable mutual understanding, almost becoming too close to each other, the hunters and the hunted. Hogy a bűnfölderítési mutató megközelítette a 0%-ot, a közbiztonság természetesen ugyanezen a fokon áll. And this resulted basically in the fact that the number of discovered offenses
was approaching zero, and certainly the so-called success rate was basically sliding down to zero as well. Valamit tenni kellett, ezért Something had to be done. akkori miniszterelnök fölkérte Andrássy Gyula gróf, Szapáry grófot, And this is why by then the Prime Minister, Count Andrássy, requested the Minister of the Interior, Count Szapáry, hogy szervezze meg a magyar királyi csendőrséget a francia csendőrség mintájára. to organize, to found or to establish the Hungarian Royal Gendarmerie, taking the French model as a standard. Szapáry gróf elvállalta a megbízatást, javadalmazás nélkül. Count Szapáry entered this agreement, so took the assignment without extra reimbursement. Egyetlen kikötése volt, hogy teljes szabad kezet kapjon, meg is kapott. He only stipulated that he would need full independence to carry out this, to accomplish this task, and this so-called free hand, so unlimited authorities were given to him. Így alakult meg 1881-ben az első csendőrkerület Erdélybe, Kolozsvárot. This is how the very first gendarmerie district was established in 1881 Kolozsvárot, in igen. the city of Kolozsvár in Transylvania. A történelmi Magyarországhoz akkor Erdély is hozzátartozott. The territory of the so-called historic Hungary used to involve that particular area too. Abban az időben, vagy annak a történelmi Magyarország területének mindössze 27,8%-a maradt meg Trianon után. After the Trianon Treaty, only 27.8% of the then Hungary remained as or survived as Hungarian territory. Összes végeredményben 81-ben megkezdődött a csendőrség kiépítése. Az egész történelmi Magyarországot 6 csendőrkerületre osztották. So as I said, 1881, the first gendarmerie district was defined, if you like it like that, and on the whole territory, or throughout the whole territory of the what we call historic Hungary, there was a total of 6 gendarmerie districts. És csendőrök voltak hivatottak arra, hogy a vidéken és egyes olyan városokban, ahol a városatyák úgy döntöttek, a szenátorok, hogy ott is csendőrök legyenek, ők tartották föl a rendet. Gendarmes were in charge of maintaining public order and public safety in rural Hungary and some cities where the city council, the senate or the senators decided to apply this form of policing through gendarmerie. A magyar királyi csendőrség működéséről annyit, hogy a bűnfölderítési mutatójuk minden időben meghaladta a 90%-ot. At any given time, the detection rate or success rate of Hungarian gendarmes exceeded 90%, so they were at least 90% or more successful at any given point in time. A működésük eredménye az, hogy több európai ország, sőt tengeren túli ország, Kanada is a magyar királyi csendőrség mintájára szervezte meg a csendőrségét. The result of their activity, the result of the activity of the Hungarian Royal Gendarmerie was that based on that very positive experience and very high success rate,
policing in some other European countries and even in some overseas countries such as Canada were established by using the Hungarian example. Létszámuk sosem haladta meg a 12 000-et, és ennek 5%-a volt a tiszt. The staff altogether never exceeded 12,000 altogether, and only 5% of this number were officers. A csendőrség eredményes működéseképpen nem csak a bűnfölderítési mutató volt jó, hanem komoly visszatartó erőt jelentett a megtévedni szándékozó egyének számára. But it was not only the detection rate or success rate that was very high as a result of the activity of gendarmerie, but their activities, they're a very strong, so to say, apprehending force, preventive force to stop anybody who would have thought of committing anything bad or abducting these people from the criminal path. A csendőrség nem csak rendfenntartó alakulat volt, hanem nemzetbiztonsági feladatokat is ellátott. Gendarmerie was not only in charge of policing or classical law enforcement, it had national security related tasks too. Amíg a rendőrségnél meghatározott volt, hogy mikor használhatja a fegyverét, while in case of the police, it was very strongly and thoroughly specified when, in what kind of situations, police can use, or policemen can use his weapon. A csendőrségnél meghatározott volt, hogy mikor köteles használni a fegyverét. Can use, I said. In the case of gendarmerie, it was very strictly and thoroughly specified when a gendarme must use his weapon. Minden szélsőséges irányzat ellen fölléptek, éppen a nyilasokat éppen úgy üldözték, tehát a magyar fasisztákat, mint a kommunistákat. They counteracted any extremes or all the extremes. In other words, they prosecuted nyilas, so Hungarian fascists, right extremes, the same way they prosecuted left extremists, communists. Úgyhogy 1938-ban a magyar nyilas pártot ők oszlatták föl. So, for instance, the Hungarian Nyilas party, the Hungarian fascist party, was dissolved by them in 1838. A háború vége felé természetesen Magyarországgal békeszigete volt 1944. március 19-ig, amíg a németek meg nem szállták Magyarországot. Throughout the war, and especially by the end of the war, Hungary, World War II, Hungary used to be the island of peace, if you like it like that, until March the 19th, 1944, which is the particular day when German troops started coming in. Akkor a vidéken, akkor megkezdődött a zsidók összeszedése, a Gestapo, a német politikai rendőrség irányításával. After this, under the guidance of the Gestapo, a zsidókon vidéken, és csak a vidéken, és a vidéki városokban. In rural Hungary, the collection of Jews started. És egyéb demokratikus elemekkel együtt természetesen. Along with other democratic elements. És megindultak a halálvonatok a haláltáborokban. And death trains were launched to
different death camps. Ez az úgynevezett holokauszt. This is what is known as Holocaust. Na most a zsidókat vidéken, illetve falvakban csendőrök szedték össze. Now, the Jewish population was collected or stacked in rural sites by gendarmes. Ebbe a csendőröknek mindegy 8-10%-a vett részt. And some 8 to 10% of the gendarmerie staff participated this A operation. városokban ugyanígy a rendőrök végezték ezt a feladatot. In cities, the same task was accomplished by policemen. 1944. június 27-én a kormányzó tudomására jutott, hogy haláltáborokba viszik az internáltakat. It was on the 27th of June 1944 when the governor of Hungary was informed about these proceedings. Testőrségével és a csendőrség segítségével Pestről kiverték a gestápót. And it was with the help of testőrség és a csendőrök. It was with the help and with the assistance of the gendarmerie and the governor's protective detail that they have sweep off Gestapo members or Gestapo staff from Budapest. Így maradt meg a német megszállási övezetben egyedül Budapesten olyan 250-260 ezer zsidó. This is how it was only in Budapest among all the cities or on the whole territory of the German occupation belt. So only in Budapest some 250,000-260,000 Jews survived. Budapest was the only city. 1944. október 16-án a nyilasok átvették a hatalmat, a kormányzót letartóztatták. It was on the 16th of October 1944 when the Nyilasis fascists came to power. És teljes német irányítással az ország elvesztette ismét a függetlenségét. And basically the country has lost its independence again. Ismét indítottak halálvonatokat, de akkor már háború vége felé volt Magyarországon. Well, the situation in Hungary was basically coming closer and closer to the end of the war. By this time, nevertheless, death trains were launched again. A csendőröket a németek utóvédharcokra használták föl. Gendarmes were used by the German military for different backing operations to cover escape routes. Left behind as basically last force. Ugyanígy 1945. februárjában, amikor a német és a magyar katonai egységek kitörtek Budáról. It was in February 1945, when joint Hungarian and German military troops were successful in breaking out or execute a breakthrough operation from the Buda Castle district. A magyar királyi csendőröket hagyták utóvédként a királyi vár romjai között. Again, Hungarian gendarmes were left as the last force of resistance on the territory of the castle. A kitörés 1945. február 11-én este 8 órakor történt meg. This breakthrough operation was executed in the evening hours, around 8 o'clock in the evening of February 11, 1945. 12-én még a csendőrök tartották magukat, akkor volt a csendőrrádió utolsó adása. During the entire next day, the 12th of February, throughout the whole day, gendarmes were
holding down the fort. That was the day when the so-called gendarmerie broadcast had its last transmissions. Ami a következőképpen And basically this last message was as follows. Csendőrbajtársak, fellow comrades, gendarmes, a királyi vár romjai között teljesen körül vagyunk zárva. we are entirely surrounded in or within the ruins of the royal castle. Kenyerünk, vízünk már napok óta nincs. Since several days we don't have neither bread nor water. Életünken leszámoltunk, sorsunkat a Jóistenre bíztuk. We, so to say, came here with our lives and we are offering our faith into the hands of the Lord. Ha nem éljük túl ezt a poklot, családunkról gondoskodjatok. If we do not happen to survive in this hell, take care of our families. God bless Hungary. Éljen Magyarország, Long live Hungary. éljen a magyar királyi csendőrség. Long live Hungarian Royal Gendarmerie. 12-én dél körül végleg elindultak a fegyverek. It was about noontime, February the 12th, where arms became silent. Budavár tömegsírjaiba kb. 3000 csendőr dolgozik. In the fraternal graves, mass graves of the Buddha Castle, some 3,000 gendarmes were buried. Ott a szovjetek foglyok nem ejtettek. Russians took no prisoners there. Amúgy is az utóbbi hercog során jellemző volt a helytállásukra, hogy 80% körül voltak a veszteségek. I think it's characteristic for them, basically, and for the last or the final stage of their resistance, that their losses were up to 80%. Háború után az egész magyar királyi csendőrséget kollektíven bűnössé nyilvánították. After the war, the whole Hungarian Royal Gendarmerie as an entity was declared guilty. És ennek az oka nem a holokauszt volt, The reason for this was not primarily the Holocaust, hanem a szilárd erkölcsi helytállásuk. it was a very firm and stable moral position, or moral fundament. They were holding their honor, becsületük és átnevelhetetlenségű véget, illetve becsületük, hazaszeretetük véget a sztálini diktatúra átnevelhetetlennek ítéltek. their patriotism, and this is why the Stalinist dictatorship had to come to the conclusion that these people cannot be re-educated, cannot be changed. A magyar királyi államrendőrséget szintén 1881-ben szervezték meg. Now, the Hungarian Royal State Police was founded in 1881. Elsőnek Budapesten, First of all, and first and foremost in Budapest, később, jóval később a vidéki városokban is. later, much later, in rural towns too. A vidéki városokban a megszervezése azért ment nehezebben, mert a ottani monarchák úgy érezték, hogy akkor kiesik a irányítás a kezükből, ha egységes állami irányítás alá kerül a rendőrség.
Now, why it took so long to establish to plant the Hungarian state police in rural towns? Because local governments and local municipal leaders thought that they might lose, so there was a very huge resistance, massive resistance on their behalf. They thought that they might lose the influence of their authorities once there will be a one and united state police in their towns. Ennek ellenére 1924-ben egységes irányítás alá került a magyar irányáron. In spite of this fact, it was in 1924 when the Hungarian state police became one and united policing force. Szintén egész világon elismert elit rendőrségnek tartották a magyar. Under single direction, so unified structure, and which, the state police served as another example besides the gendarmerie, and set new standards in policing. It was very widely acknowledged throughout the world. A bűnfölderítési mutatójuk nekik is minden esetben meghaladta a 70%-ot. Their success rate at any given point in time exceeded 70%. It was at least 70% or more. De nekik egyszerűbb volt a dolguk, mint a mai rendőrségnek. Their job, so to say, was maybe a little bit easier than the job of today's policemen. Mert mind a csendőrség, mind a rendőrség technikai felszereltsége világviszonylatban is elismert volt. Because the equipment of both the gendarmerie and the police was up to the world standards. És a törvények is a rendfenntartók oldalán álltak. And the laws were on the side of policing entities. Nem úgy, mint Too, most, unlike amikor today, elmondhatjuk, hogy a where we can törvények say a bűnözőknek kedveznek. where we should say laws favor the crime or laws favor the criminals. Most rátérek még két vitrínről, elmondom itt, és utána a csoport majd ketté válik. Now, I would like to say just a few words about two particular showcases, and then we will separate, break into Az two groups. első vitrínben fegyvereket látunk. In the first showcase, you'll be able to see firearms. Pattintott kőkorszaktól, tehát Krisztus előtt 500 000 évtől. From the basically say Stone Age, so from 500,000 before Christ A 18. századig. up to the 18th century. Ezt a vitrínt azért állítottuk föl, mert a véleményünk, és azt hiszem majd egyezik mindannyiunké, a bűn és a bűnüldözés egyidős az emberiséggel. And this showcase was designed because it is our firm belief that crime and fighting the crime were as old as the humankind. Az emberek elhaltak, a tárgyak túlélték őket. People died, but objects survived. És ebből mutatunk be egy kis ízlelítőt. And this is going to be something like a little excerpt Még egy vitrinről beszélek itt, this, vagy concept. említem meg, ami még I wish to mention another, the second showcase. Van egy vitrin, amiben bilincsek vannak, There is 1700-tól. There is one showcase that will show you handcuffs from the early 1700s on. Kézbilincsek, Wrist
cuffs, lábbilincsek, feet cuffs, kézlábbilincsek, wrist feet combined cuffs, férfi és női változatban. both male and female versions. Ezen kívül van transportbilincs is, amire több rabot fűztek föl. Besides this, you will see transport cuff chains, which enabled to chain together several transportees. Ebben a vitrínben, hogy megtörjük a karpresszék és a láncok egyhangúságát, In this particular showcase I'm talking about, in order to dissolve a little bit the very monolith or monotonous picture given by those cuffs. ezért elhelyeztünk 1800-as évek közepéről egy éjjeli őrbárdot és egy csappantyús pisztolyt. Bardot. Éjjeli őrbárd. We placed two specific subjects. One is the X, a little X used by night watches. As well as a Csappantyús, úgyhogy van egy csappantyú, amit lehet. Pisztoly. And a downbeat hammer pistol. Még itt az első vitrínben jobb oldalt látunk egy pandúr egyenruhában, egy zsandárt egyenruhában. Now, when you will enter that space, that room, to your right, in the first showcase, you will see a gendarme uniform. És egy 19. századi francia csendőr egyenruhát. And a French gendarmerie uniform from the 19th century. Megjegyezni kívánom, hogy nem láttunk most teljes anyagot, mert az osztrák csendőrség tavaly ünnepelte a 150 éves fönnállását. Let me say just another thing, or let me mention just another thing. Unfortunately, you will not be able to see the full collection. És átjöttek Magyarországra is, hogy van-e valami relikvia. Because the Austrian gendarmerie was celebrating its 150th anniversary last year, and they just came to ask to us asking for some relicts, for some objects, which this museum might have to help them out in designing their own exhibition. És büszkék vagyunk rá, hogy a Magyarországról elvitt 16 darab tárgyból 15-öt ebből a múzeumból kértek. And we are proud to announce that from the total of 16 objects they took from Hungary, or they borrowed from Hungary, 15 were taken from this particular museum. Hát akkor most köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és akkor két csoportra várunk. So thank you very much, ladies and gentlemen, and let us now divide the group into two units, so to say. One will go that way. Just a second, excuse me, just a second. Mielőtt szétválunk, a hallgatók nevében egy kis ajándékot szeretnék a But before breaking in those group, on behalf of the students of our RLE session, I would like to hand over just a little token of appreciation to the leadership of the museum and the chief of county police. Ezt ki is I gotta open this. I must Ha open. szabad, akkor kibontjuk, megnézzük. With your kind permission, we will open our bags. Ezt már innen látjuk, hogy a ILEA Yeah, seems it looks familiar. The ILEA amit logo. köszönöm, igen. És egyúttal még hadd köszönjem meg dr. Boda Józsefnek, And I'd like to thank Dr. Joseph Boda,
azt a támogatását, amit biztosít a Magyar Rendőrmúzeumnak. For the support he is rendering to the Hungarian Police Museum. Többek között az összes egyenruháját, amit mint ENSZ missziós rendőrtiszt viselt Sínától Boszniáig, mindet a múzeumnak adta. Which is, for instance, reflected in the fact, or shown in the fact, that he kindly gave to the museum all his uniforms worn by him in all the United Nations missions from the Sinai Peninsula to Bosnia. Úgyhogy most itt nincs itt minden ruhája, mert a rendőrmúzeumot az anyagunk már kinőtte. Now, you will not be able to see all of his uniforms here, because the collections or the number of objects here in the museum starts kicking the walls of the facility. Yeah, just briefly, I'd like to subscribe to this opinion. Thank you. És annyira kinőtte, hogy a múzeum anyagán kívül 2 vándorkiállításunk járja az országot. Now we have as many, we have that many objects that we have basically 3 collections. We have one stationed collection, which is here in the walls of this facility, and we have 2 roving or traveling museums which are circulating throughout the country. És ott mind a kettőn több egyenruhája van kiállítva. And in those 2 traveling collections, you will see the rest of Colonel Boulder's uniforms. Megjegyezni kívánom még, hogy a Magyar Rendőrmúzeum úgy jött létre, hogy a Csendőr és a Rendőrmúzeum a II. Világháború alatt megsemmisült. Yeah, I wish to add that the Hungarian Police Museum came into existence due to the fact that both the Gendarmerie Museum and the Police Museum were destroyed during the war. Dr. Francics Ottónak köszönhető, aki menedzseri képességével lehetővé tette. Dr. Otto Francics, who is a very potent, a very skillful manager to manage all these things. Hogy általa is adományozók által összegyűjt anyagból manage all the collectibles granted by myself, for instance, by other contributors, létrejöhessen ez a múzeum. To really establish or give birth, if you like it like that, to this facility. Mert a kapitány úr biztosítja a legfontosabbat hozzá, ami Montecuccolinak is kellett a because it is exactly the chief of police, Mr. Francic, who guarantees for the one thing that was mentioned by Montecuccoli as the most important or quintessential thing needed. Well, Montecuccoli said it about the war, but it applies to basically everything in life. So he's the one who takes care of the money, and again, money. And now, please, let us divide into 2 groups.